Találni ez az ajtó. Tud? Hát direkt azért álltam, úgyhogy tartom így az ajtót. Ne tartsd az ajtót, hogy állj belőség. Most egy ilyen kis felvételt csinálok. Na végre fölsírtál. Igen, végre sírsz egy kicsit. Az előbb olyan csendes voltál. Így van. Így van. Sírjál csak. De kis aranyos vagy. Hány kiló lehet tudni? 3360 g. 3360 g. 57 hosszú. 57 hosszú, akkor az elég szép nagy baba. Jaj, de aranyos. Remélem anyuci is jön le mindjárt. Nem sokára hozzák, igen. Jó, ez ilyen felvételt csináltam. Sötét haja született, aztán megszőkült. De kis szép.